Sziasztok! Tavaszi kertszemlére hívlak most benneteket. Az ősszel elrakott őszi fokhagyma így néz ki, annak ellenére, hogy kicsit később tudtam eltenni, mint kellett volna, nagyon szépen megnőtt. A tavaszi fokhagymát még csak 3 hete tettem el, így azt még nem tudom megmutatni, hogy hogyan néz ki. Tavaly voltak olyan lila és vörös hagymáim, amelyek nem nőttek meg kellő méretűre, ezeket nem szedtem fel, hanem földben hagytam, és ezeket zöldhagymaként fogom majd megenni. A mangoldom az megfagyott, de ahogy látik, már hozzák a növények az új leveleiket. Ezekből addig lehet szedni, amíg fel nem magvadzik, de addigra már lehet szedni az ideivetési mangoldból. Van párféle leveleskkel is a kertemben. Ezeket egész télen lehetett szedni, egész addig, amíg nem voltak a folyamatos fagyok, akkor meghagytak a levelek, viszont ahogy lehet látni, már hozzák is az új hajtásaikat. Szépen kell a salátám, és ez már kikelt ősszel, és így áttelel. Itt mangold palántágat láttok, itt tavaly mangoldom volt, amely elszórta a magját, és már itt nőnek is a szép új növények. A rebarba is elkezdett hajtani, ezeket magról vetettem, nagyon szépen megfogták a palánták, és most hamarosan már szép levele is lesz. A sóska is nagyon szép, pár héten belül már szép új levelei lesznek. Itt egy másik fajta káposztát lehet látni, erről is egész télen lehetett szedni a leveleket, egész addig, amíg nem jött a -8, -10 fokos hideg, akkor megfagytak a levelek, de most már nagyon szépen hajtanak. Ez a másik fajta káposzta még a hideg mínuszokat is szépen átvészelte, most pedig hozza már az új hajtásokat. Nagyon vastag szára van, hogy látjátok, a kezem nem is éri át. Szépen átvészelte a telet a fejes káposzta és a kelkáposzta is. Azokat a növényeket hagytam itt, amelyek nem nőttek meg kellőképpen, nem fejesedtek be. Most nőnek még egy kicsit, és utána meg lehet őket enni. Itt az egyik kedvenc növényem, a kalette látható, ami a kelbimbo és a leveles kell hibridje. A növény száráról lehet leszedni a kis virágokat, párolva ezek nagyon finomak. Az ősszel vetett zöld borsó is nagyon szép, egy kicsit megfagyott ugyan, de szépen meg fog erősödni. Itt látható a brokkoli, mert tavalyról maradt itt. A nagy brokkoli fejet leszedtem, és hogy látható, most az oldalhajtásokból hozza a kis brokkolikat, melyeket szárastól, levelestől szoktam letörni, és így párolom meg őket. Nektek milyen növények maradtak a tavalyi évről a kertetekben? Köszi, ha megosztod velem!